mai nap folyamán a Merkur a Holddal együtt jegyet váltott a Nyilasba. Kicsit keverve, enyhítve a Skorpió energiahatásokat, azonban nem megszüntetve. Ugyanis a Plutó-Mars szembenállásnak az összefeszülő konfliktusa most a legerősebb. És ahogy mondtam már, az Éva bizony most áll együtt a Keironnal a Kosban. Mindezek mellé pedig a Juno a mérleg utolsó fokán és a Jupiter-Szaturnusz kvadrátja is nagyítja a helyzeteket. Mindez a Skorpió-Bika érzelmi váltás előtt. Nem úsztad meg, még nem zárhatod le, de már láthatod, mi az, amit el kell hagynod, és mi az az irány, mi az a jövő, ami irányába haladni szeretnél. Vagy még mélyebbre haladnál, vagy ugye a skála másik oldalán mi az, amit teljes mértékben elutasítanál, és be kell fixálnod, mert vissza kell rakni a felelősséget arra a személyre, akinek a hazugsága miatt belekeveredtél abba az érzelmi játszmába, amiben vagy. Ha nem hazudik, ha nem tartja fent a látszatát annak, hogy együtt akar működni veled, akkor most nem lenne ez a teher, amit valójában eddig is te cipeltél helyette. Csak hogy ő ezt nem így látja, és nem is hajlandó meglátni, ha te jelzed számára. És pontosan ezen indokból semmi kötelességet és felelősséget nem hajlandó vállalni azért a kérésért, amit irányába indítottál. Hiszen te nem tettél semmit. Ilyen egyszerűen hárítják a dolgokat az emberek. De amikor a másik személy kilép, és mégis rádöbben a hárító személy, hogy egyedül nagyon nem megy, akkor több lehetőség is fennáll. A hárító személy még mélyebbre kerül, mert hogy most már ő is érzékeli, hogy egyedül nem megy. És most már indoka is van arra, hogy gyűlölje a kilépő személyt, mert cserben hagyta, és elkezdi még felelőtlenebbül kikövetelni a jussát. De a továbbiakban sem fog változni az érzelmi intelligenciája, és nem történik meg esetében a belátás, hogy azért, hogy az együttműködés fent maradjon, és ne legyen ismét egyedül a helyzetben, azért neki tennie kellene, adnia is kellene. Sőt, ő igazából kiharcolta magának az egészet, így a másik semmit nem érdemel. Örüljön, hogy nem lett eltiporva a galát cselekvése miatt. Ezért nem hagyjuk, hogy egy hisztis gyerek arroganciájában megkapja, amit ki akar követelni magának. A másik út, hogy ennek hatására a személy ráeszmél arra, hogy eddig kihasználta a másikat. Belátja, észreveszi, mekkora teher volt. És bocsánatot kérve változtat, megkéri a másik személyt, hogy folytassák az együttműködést, a sok-sok probléma ellenére. De már úgy, hogy az kölcsönös legyen. Szerinted melyik gyakoribb, az, hogy valaki megmarad a saját megszokásaiban, vagy az, hogy ráeszmél ki is ő, és szembenéz önmagával, hajlandó mélyre menni, elfogadni az önzőényét, és hajlandó változtatni azért, hogy tudatosan már magasabb érzelmi intelligenciával kapcsolódjon. Ráadásul sokszor előfordul az is, hogy felesleges erőltetni a szembenézést, az önismeretet. Erre egyszerű a válasz. Hogy akkor van dinamikailag szükség a másik félre, ha hiány van, amit lehet pótolni. Nagyon fontos kihangsúlyoznom, hogy a kölcsönös kapcsolatok is erre épülnek. Az egyik személynek valamilyen hiánya van, amit a másik kipótol, és ez lehet oda-vissza is, de az is lehet, hogy csak egy ilyen hiánykielégítés van, és adás. Nem az a megoldás, hogy a nagy önismeretben teljessé teszem magam, hogy az összes hiányomat, azt megszüntetem. Ez a világ legnagyobb hazugsága. Az önismeret arról szól, hogy megismerem a gyengeségeimet, erősségeimet. Meglátom, hol kapok segítséget, hol van az érzelmi szükségletem, hol vannak a hiányaim, hol vannak a rossz, negatív viselkedési mintáim, hol vannak az erősségeim, hol tudok belerakni a folyamatba, kinek mit tudok adni. Hol az értékem, hol tudok másokkal együttműködni, hol van az, amikor megkapom azt az információt, amire nekem van szükségem, stb. Keiron. Egy érzelmi intelligencia tekintetében jó kapcsolat azért tud kölcsönösen működni, mert a felek jól ismerik önmagukat és a másik erősségeit, gyengeségeit, és ezzel nem élnek vissza, hanem támogatják a másikat, megadják a másiknak, mert őket is támogatják, és megadják nekik, vagy, ugye, ha adóvevő struktúra van, és ők az adófél, akkor adhatnak, és ezáltal megkapják az érzelmi szükségletüket. Ez dinamikailag eléggé összetett, de láthatóak a folyamatok.
Az érzelmileg éretlen kapcsolatban a személyek a saját gyengességeiket elfedik, látszatot tartanak fent annak érdekében, hogy nehogy kiderüljenek, hazudnak, és egyben ezáltal pont az érett kapcsolódást teszik lehetetlenné, a kölcsönösséget teszik tönkre, és bizony így válik egyoldalúvá a dolog. Az, aki nem látja, nem hajlandó beismerni önmaga gyengeségét, és ezt nem hajlandó megosztani, a vele szoros érzelmi kapcsolatban állóval fontos, nem kell mindenkivel, nem is szabad megosztani mindenkivel, hiszen az érzelmi intelligenciától függően kell meglehetni azt, hogy ki az, akivel meg lehet, és ki az, akivel nem lehet megosztani ezeket a dolgokat. Az önmaga teszi tönkre a dinamikai kapcsolatot. Mert hogy mindig lesz olyan krízishelyzet, amelyben felborulnak a dinamikai hatások, és abban már nem fog tudni működni ez a folyamat, hogy ő sérthetetlennek tűnjön, vagy mindig fenntartsa ezt az állapotot. Egyszerűen energetikailag nem lehet fenntartani. Szóval lesznek mélységek, de ezek már nem lesznek annyira erőteljesen fizikai kényszerhatásúak, majd november 20-a után. Maga a személy fog törekedni arra, hogy mélyebbre kerülve felfedje, meglássa ezeket a mélységeket önmagáról, kölcsönös együttműködésben vagy érzelmi játszmában szenvedve. A megszokott vagy az új karma sorsviselkedési mintákban. És igen, ez a Juno utolsó konklúziója, a mérleg utolsó fokán, hogy az ember belekezdjen a mélységekbe a Skorpió-Juno analógiájában, amelyben ha felismerte a dinamikai folyamatot, könnyebben tud haladni, építve önmagát és érzelmi intelligenciáját, vagy mélységekbe, befixált érzelmi állapotokban szenvedve küzdeni az érzelmi szükségleteiért, még több érzelmi sérülést elszenvedve. Mert hogy az érzelmi játszmák bizony ezt hozzák létre. Így hát a döntés a te kezedben. Ha látod, hogy valaki nem hajlandó kilépni a bántalmazó érzelmi játszmából, akkor nem tudsz vele kapcsolódni, vagy ha benne maradsz, fel kell vállalnod, hogy folyamatosan táplálkozni fog belőled, mint egy gyermek. De nem egy szerethető, hálás gyermek lesz, hanem egy hálátlan, követelőző, akinek nem tudod megtanítani az érzelmi intelligenciát, azaz örökké táplálkozni fog belőled. Addig, amíg el nem sorvadsz. Hozzáteszem, felnőtt emberek esetében mindenkinek már egy alapérzelmi intelligenciával rendelkezni kellene. Ha hajlandó vagy a saját érzelmi szükségleteidet kérni és kölcsönösen kapcsolódni egy szintén érzelmileg érett személlyel, az pedig a te döntésed szintén. De meg kell látnod, ki az, aki érzelmileg érett, és azt is, ha valaki most még nem az, de mégis képes azzá válni. És ki az, aki nem fog változni, mert még nagyon nem jutott el arra a mélységre, hogy ezt megtegye. És mennyire mélyre kell neked lökni ahhoz, hogy ezt észrevegye. Fel akarod vállalni ezt a szerepet? Fel akarod vállalni, hogy valakit annyira durván kihasználsz, és igen, ha az érzelmi folyamatot elfojtod, hogyha nem raksz bele energiát se érzelmi játszmával, se érzelmileg intelligenciával, akkor bizony ott energia hiányt hozol létre. Akkor bizony durván kihasználod a helyzetet, hogy meglássa önmaga gyengeségét, tehetetlenségét, egyedüliségét. És amikor a másik szemét magára hagyom az érzelmeiben, akkor bizony ez történik. Durván kihasználom a helyzetet. Bántalmazom őt, magára hagyom a dinamikai folyamatban. És hogy ennek mi az indoka? A védekezés vagy a támadás? Teljesen mindegy. Érzelmi játszma. Nem ez lenne a megoldás. Azonban, ha belekényszerülsz, akkor fel kell vállalnod ezt a felelősséget is, hiszen az érzelmi intelligenciának ez is az egyik szerepe. Felvállalom a felelősségemet abban, hogy nem vagyok hajlandó hagyni, hogy bántalmazzanak. Sokszor nincs választása az embernek, és fel kell vállalni a szerepet, de egy ideális világban az emberek érzelmi intelligenciájuknak köszönhetően egy kisebb kérésre is észreveszik ezeket a dinamikai kapcsolatokat és kölcsönhatásokat. Azonban nem élünk ideális világban. Így sokszor fel kell vállalnunk a rozsarú szerepét is, még akkor is, ha nem akarjuk, és közben ösztönözni azokat a kapcsolódásokat, most már tudatosan, amelyek a kölcsönösségre és az érzelmi intelligenciára épülnek. Azaz ebben a folyamatban, amikor a Skorpió-bika érzelmi tengely átlép, akkor bizony előfordulhat az, hogy mélyre kell menned. Mert annyira alacsony a közeg érzelmi intelligenciája, hogy kénytelen vagy ennyire mélyre menni, még ha nem is akarsz. Mert csak így tudsz a dinamikai folyamatban benne lenni.
A legjobb lenne, ha nem kellene így benne lenni, de a legtöbb esetben sajnos benne kell lenni. Ezt is meg kell tanulni. Meg kell tanulni kilépni a bántalmazásból, és az nem megy másképp, csak úgy, hogyha kilépünk belőle. És hogyha végre a másik fél meglátja azt, hogy mit tett, milyen bántalmazó volt, akkor nem követelni rajta, számon kérve az ő problémáit, hanem elfogadva, kölcsönösségben együttműködve vele. Mert ez mutatja mind a te érzelmi intelligenciádat, és mind azt, hogy ő is képes érzelmi intelligenciával végre meglépni azt, hogy kapcsolódjon. És ha számon kérnéd, akkor sosem lenne képes, hiszen nem kapná meg azt a pozitív visszajelzést, aminek a hatására végre megtanulná azt, hogy így kell viselkedni, és ez az a normális viselkedési minta, amit neki fel kell vennie ahhoz, hogy kölcsönösen tudjon együttműködni. Habár nagyon fontosak a határok, fontos azt meglátni, hogy az érzelmi szükségletek kielégítésében hol van az, ami elvárható tőled, hol van az, amit meg tudsz még adni. Mi az, ami nem üresít ki? Tehát a felelősséged ebben a rendszerben az is, hogy ne válj áldozattá, ne hagyd magad kiüresedni. Van, amikor nem lehet valakivel érzelmileg kapcsolódni, hiába vagy te érzelmileg intelligens. Egyszerűen akkora a hiánya, hogy nem lehet kielégíteni. Ez mindenkinek más, és nem is szabad a normarendszerben egymáshoz viszonyítani egymást, hiszen van, aki többet tud adni, van, aki kevesebbet tud adni. Van, aki érzelmileg intelligensebb, van, aki nem. Ez nem probléma. Erősségek és hiányok. Fontos, hogy megtudd, neked mik az erősségeid, és mik a hiányaid. És ha ezzel tisztában vagy, annak megfelelően kapcsolódj. Mert ez a lényege ennek az egész folyamat.